László csípődet meg! Hey, Gucci-zene, nem? Yeah. Hol vannak a Gucci? Karórák, ékszerek. Haver, tudom! Told a magas fel a mélyet, pedig húzd le! A rím az régi, de hitt, hogy ez is új rap! De nem vele a károdra! Ha elmesélném azt, hogy nekem este miről álmodtam. Még élesen élnek a foszlányok, kurva nagy autók, fegyverek, rossz lányok, ékszerek! Igen, ékszerek! Tedd a kezed fel, hogyha érzed ezt! Na miért nem látom a kezeket? De miért nem rázod a feneket? Na hagyd ezt a szart már! MC-k manapság szarkák! Így úgy lopom, mint a hargás! Reggeltől meló, este alvás! Én itt dolnám a rappet! Tégyen K1-es szemsebembe! Haver, a mikrofon parti! Yeah! Nézzön, nőttünk fel! Out faktor! Yeah. Nagyon biztos a zene, ennek állnak meg biztos a keze. Nyomja a millit meg, tőlem megmegy a kipit rap hajnali. Akadt ücsök van hangja is, költészetünk az évezredek hangjai. Mégsem mindenki erre csavarja ki, sok MC csak csapattalba ki. Szövegem nem halandzsa mi, de nem tagadom, hogy vagy a garcsai. Zenélgetünk az arcunk angyali, a beat bumbák kislány merém andali. Átkapog a szomszéd, lehetne szakadni. Vernémú, mert látja mennyi csaj van itt. A dumán magyar a szakaim, zaj van itt. Ez nem baj, ez baj van itt. Ez a mikrofon parti, szóval csak azért nőttünk fel. Ha megláttok minket, akkor hajoljatok meg.